Na, nem kell beszarni, koncentráljunk. Bia 2 jobb volt. Jó, Szaxi. Nem, én spottolom ezt. 1T54 marad itt segíteni, amikor Reign. A többiek nyomjátok ezt az oldalt, és akkor ott meg Szaxi, Hannibal, meg Gingis vezessetek a dolgokat. Akkor én maradok segíteni itt. Dénes ma itt nagyon Marad hátul Reign. szponoltam. Ja jó, te vagyok hátul, jó. Jó, Reindó, te gyere te is balra erre. Arkival meg ide én, erre a részre. Oké. Keresztbe futókat kell lőnöm? Hát akárkit lőhetsz, aki jön. Megengedem az még. Csak DNS ne lőd. Hát igen. Megy a streamer Ino? Jó, Artival, hogyha lőttél, menj el onnan. Még nem lőttem. Azt Toljátok, ott a 13. Jó, azt meg kéne ölni. Itt át fogják tolni most Dénes, úgyhogy húzunk innen a faszba. Ja, Artival menjen. Hát Jó, ez parádélő vissza Akár ezekkel, fordulhatunk. Lőtt egy Arti. Vissza kell fordulni. De milyen lassan reagál? Az nem De baj, legalább el kell tűnni. azt hiszik, hogy oda megyünk. User joined your channel. Ne spotoljon senkit se az a 13, ha lehet. Hát passz meg már késő. Vazó, mit csinálsz? Ki akartam spotolni azt nekik a régi. Nem meghalni fel. Ne! Gec, nagyon belaggoltam, szóval valakinek neki megyek, akkor bocsi. Tovább, fulldalma srácok, fulldalma. Ne álljunk meg lőni a 13-at, mert fent vannak mind a dombon. Fent vannak a dombon. T54-ekkel be kéne jönni. Sok tankkal. Nagyon gyorsan. És akkor lopfát és akkor maradjanak itt fent. Gamer, maradj hátul, te ne menjél 600 hátra. Jó, menjetek. És most ugyanazzal Nincs fogjuk beszopatni magunkat, mint a Bia ellen? Nem fogjuk ezt fortnunk. Legyen. Csak gyorsan át kell jönni, Gamer. Toljátok rá 13-ra. Felső 13, felsőre. User De joined ne your álljunk már channel. meg lőni az Isten szerelmére. Menet közben mindenki. El lehet állni menet közben is. User joined your channel. Szép. 13-ak mennek vissza. Fókusz. Fókusz. T54 light-okra fókusz. Valaki elője. Rúval menjél, Itt az menjél egyhites. Szaxi. Megyek. Azt fejezzük be a 100-asra. Másikat. Ott a következő. Dénes menjünk mögéjük, mert 50 is vigyázzunk, itt lehet. Jó. Itt a 250. Itt egy 13. Lövéses 13. Másik egy lövéses. T54, 800. Van egy 700 HP-s T54, azt lőjetek. 200 HP-s T54. Ah, geci. Jó, 700-as próbál elmenni. Itt van 500 HP-s, 500 HP-s. futás innen, mert jönnek az 50 százak. Nem, azok rá. Ja, ott vannak. Ott, hát jó, de addigra már lelőjük őket. Vazó, Dénes, ti el tudjátok. Menetből meg tudjuk ölni őket. Tracket neki. Track. Lövöm. Ne célozz, fasz. Oh. Toljuk rá az 50 százra. Malév van, ne blokkoljatok. Nyugi. De ne fideljétek őket, mert abban még van az EDPM durván. Jó, én meghaltam. Hagyj, Kurva élet. Vazó, neked legyen már legalább eszed. Spotoljatok, Visszahozzák a basszátok meccset, meg! Geci, odafigyeljetek már!
Hagyjatok Az meg! Jó, 50 kizárod az százat 50 azt vég. T54 ma, T54. Ne az 50 Ma, ne a 50 Tölt már. Full HP. Tölt az 50 nyugi. Szép. Menj Dénes gyorsan, edd meg az 50 azt húzz el a fenébe. Bázd meg és elkanyarod. Baszom. Keci kiégettek, komolyan. Dénes rá fogja tolni. De Kell. ilyenkor mikor Harc, elő... Szaxi, céloz. Lőtt egy csomót már, belém is 2. Gyere vissza tudsz Dénes. Ne állj meg, Szaxi, ne állj meg. Jó, szerintem tudja, mit kell csinálni. Miért nem lövitek ki az artit amúgy? Mert nem. Nyugi, tudják, hogy mit csinálnak. Hagyjuk őket csöndben játszani, az lesz a legjobb. Istenem. Dénes, Szaxi, azért ti kommunikáljatok. Ott most el tudod lőni Szaxi? Nem. User joined your channel. Kurva bazd meg, ezt nem hiszem el. Szép! Good job, Very nagyon good, szép, very bro. good. Ezt visszakapták, azt Ez Dénes, nem mikor volt lesz a semmi. következő meccs? Azt a kurva eget, Rob. Geci, majdnem eladtátok a meccset a fassággal amúgy. De mit Tényleg hallottok ki kimentetek elé? egy Adta ki lövéssel, az 50 baszki. ra kimenni a Hallod, szabadságon. Hancsi, én Fúr. ott a Megspotoljátok, segét azt tudtam lövöm volna őket. lőni. A De segét tudtam hagyjál volna. már, Vazó, most te is olyan hülyeséget Föltett csinálsz, Egyébként bazd direkt meg. szóltam, hogy trekkeljétek le az 50 és lövöm. És le Trekken volt is trekkel, és volt, az kimentetek benne. eléje, és elkezdtétek lőni. És mire odaért a lövedéken, megdöglött. Azt így hiába lövök, bazd meg. Most vesztettünk 600 HP-t körülbelül, vagy 900.